Figyelem, megjött Pogácsa. Mondom, Pogácsa bohóc vagyok otthon, egész cirkusz egy személyben. Gyere, légy a közönségem. Gyere, hív Pogácsa, a nagy bohóc varázsló. Gyere, kiált a kikiáltó. Tudom, hol élek. Itt. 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 Lehetséges, hogy a fodrász is éppen elbeszél valakinek. Képzeld, délelőtt azt kérte egy pasi, vágjam 5 millisre a haját, de fél centis is lehet. Először csak bámultam bénán, de aztán helyre tettem. Olyat vágatni, eztán mindig hozzám megyek. Gyere hozzám, Pite! Én a Pite! Én is Pite! Te is Pite! Mindegy mi, de Pite! Gyere, Pite, tartsunk össze! Gyere, Pite, tartsunk össze! Gyere, Pite, tartsunk össze! Pite, tartsunk össze! Lelket a partjátékszerei adnak vesznek. Mióta hinta, libikóka, átevezni kom. Hallod? Hű, te ékás, hol járod? Meglátod, nem táncolj a fej! Csupa haj, ez a baj, ebben fog lép, romni, a gomlé, döngeti, romni, hiába! Én majd szótlanul szólítanak. Szép hölgy, viszlek a nyelvek tengerén át. Aprócska földnyelv hátán élünk. Nem hallgatunk. Termálfürdő bugyborgója fölvirizgál és lenyugtat egyszerre. Föl... S akkor belvilágom a talptól tetőig kinyitva, szintén 50%-a gyakorolt költő és sűrítőkészségemet szabadon engedve kimondtam. Nem. Nem néma, nem fél a szó, a nyelv nem szem, nem a fej, nem fárad, szájra nem kattalakat, így csak a csönd mulat, csak a hallgatás beszél. Fekete-fehér csönd, csönd, fekete-fehér csönd, csönd. Hiszen ki nem érti, hol zagy van, ott zagyban. És nem csak a tározóban, a kolontári házban, a folyóban, a halban, a részben, hanem az egészben. A voltban, a vanban, untig folytatottban, a mindig valahogy rosszul elfolytottban. Zagykorban, zagykor az ok. A szó erre kellene. Ez